Na, itt vagytuk abban az előző epizódnak a végén, hogy megérkeztem a fensíkra ezekhez a lovas népekhez. Egyelőre még semmit nem csináltam az égvilágon, viszont kraftolással fogom kezdeni, mert ezt nem itt kaptam, hanem ezt még az előző területen kaptam. Azt nem tudom, hol a kraftoló tábla az előbb megvolt. Azt hiszem, ezeket a totemeket teljesítettem, és egy harmadik vagy negyedik totemet azt hiszem, mindjárt mutatom, arra is van quest, és egyébként még nincs is befejezve ezek a totemek. Negyediket megtaláltam, és akkor a negyedik után azt mondta, hogy ő most valami hűde ihletet kapott, és nem találom a kraftoló táblát, az előbb megvolt, és egy sárga színű, tehát egy ilyen elég magas szintű melvértet talált föl, vagy nem is tudom, szóval megszereztem a receptet, viszont nem kaptam meg magát a melvértet, tehát továbbra is ez a kínálat. De van rohadt jó nyersanyagom, mert spejzolok, mutatom a kis bödönkémet, nem mutatom, mert akkor megint nem találok vissza, mindig tele van sárga cuccal. És ez a szajré, amit elvileg le tudok gyártani. Az az érdekes egyébként, mondjuk, hogy ez 86-104, a HP, ez meg 47-178, tehát ez elvileg magasabbat, többet ad, vagy nem tudom ezt, hogy kell értelmezni. Ezek kérem például a 70-et adnak, tehát attól addig adhat, gondolom, nem tudom. Na jó, mindegy, és akkor itt már látszik, hogy ugye ebből is több helyen több férjét leszettem, ez 40-es, ez meg csak 38-as. Tehát nyilván a 40-es, ugye ez az, amit az imént, illetve a korábbi epizódban mondtam, hogy nem magát a típusát, tehát hogy ez most sárga, vagy lila, vagy zöld, nem ez befolyásolja a napszak, az időjárás és a leszedés minősége, hanem ezt a kis boost értékét. Úgyhogy elvileg kapott egy sárgát az első pöttyre, kap egy sárgát a második, és ebből viszont sajnos nincs sárgám, csak egy ilyenem. De mondjuk ez azért így is egészen jól néz ki ez a szajré, ezeket a boostokat kapnám, amit itt látunk a jobb alsó sarokba. Hát én azért ezzel úgy nagyjából elégedett vagyok, úgyhogy akkor ezt gyártsuk le. 94-es HP. Jó. Equip. Lassan-lassan 11. szintű leszek. Igazából totál félreértettem azt a lenti területet, azt hittem, hogy azt ott ki kell veséznem, hogy feljöhessek, de nem, mert majd vissza kell mennem. Ez nem feltétlenül baj egyébként, szerintem ez nekem így tetszik. Tehát ez 12. szintű, ez pedig 20. szintű. Még az is lehet, hogy 20 a szint limit, nem tudom. Tényleg semmit nem néztem meg a neten, fogalmam nincs. Hát ez mondjuk úgy kevésnek tűnik, mert a skill pontok nem biztos, hogy mindet ki lehetne addig maxolni. Jó, hát és akkor nyilván itt 1000 quest, 1000 gyűjthető cucc, megint na, ilyen totemeket kell gyűjteni. És akkor az is fejlődik az a quest. Marha jól néz ki ez a terület is, úgyhogy el leszünk azért még itt egy darabig. Nem tudom, még olyat sem néztem a neten, ugye vannak ezek a Game Time oldalak. Most több ilyen is van, most pont nem jut eszembe a neve. How long to beat, talán nem tudom. Azt sem néztem meg, hogy egyébként miket írnak, hogy mennyi a gyors végigfutás, ha csak a főszára gyúrsz, mennyi az olyan normál, és mennyi a kimaxolós elmebeteg, amit én általában szoktam, de szerintem egyébként ezt itt nem fogom kimaxolni. Van néha olyan idegesítő quest, hát őszinte leszek, hogy azért elő-elő fordul. Volt például egy olyan, hogy valami hülye molylepkét kellett átköltöztetni egy másik fára, és ráadásul az azt hiszem nem is side quest volt, hanem fő quest, úgyhogy ezt nem is nagyon lehet kikerülni. De például az, amikor a fában ilyen molylepkék vannak, és akkor elkezdenek repülni, és kövesd őket, és ilyen szivatósabb részeket ugrálj végig, olyan vízesés peremén, ahol simán lesodornak, vagy lecsúszol a kőről, és lezuhansz a vízesésbe, ezt kezdheted előről. Szóval azért vannak olyan idegesítő cuccok, amit... Hát nem biztos, hogy szeretnék végigcsinálni, illetve őszinte leszek, az a baj, hogy nem is annyira tesz... Jaj! Ja, hogy te így jössz utánam? Egyelek meg, de cuki vagy. Szóval, hogy nem is annyira tesz motivált a játék például azokban, hogy ezeket a bellspringeket összegyűjtsem, mert 3 darab HP-t ad ezeket. Tehát ebből rohadt sok van a térképen, és 3 HP-t ad. És rengeteg idő lenne összegyűjteni. Itt még van valami lila, azt nem is láttam. De azért igyekszem az ilyen főbb dolgokat majd megoldani, meg hát őszinte leszek, vannak ilyen questek, ami ezek, hogy találjam meg így ezt.
és így nézzem össze. Ez biztos jó pofa, de rohadtul nincs hozzá türelmem. Ott van egy pontos leírás, majd lehet, hogy megcsinálom, de ez most még nem most lesz. Na jó, hát szóval felderítem akkor itt a fensíkot, hogy mit érdemes itt csinálni. Gondolom új lények, új növények, új minden. Ja, nézzük a rucémat, hogy nézek ki. Csini vagyok. Jó, hát közeledek a 11. szint felé, szerencsére most már végre. Na természetesen megint azt csináltam, amit nem kellett volna, hogy bolyongtam egy csomót, mászkáltam ezen a területen, próbáltam felfedezni, próbáltam felszámolni bázisokat, stb. Stb. Nem tudok itt repülni. Ez a szívás. Folyamatosan lovagolnom kell, a lovak azok nem hívhatók, hanem ilyen átmeneti kapcsolatot tudunk velük kötni. Bárhol a természetben ott van, oda tudok menni, és akkor befogni, és akkor tudok lovagolni. De egy idő után elmegy. Tehát, hogyha megtámadnak, vagy túl messze megyek tőle, akkor eltűnik, azt lehet újat keresni. Rohadt nagy sziklák vannak, megint sziklát kell mászni, a madaramat hívom, hiába jön. Csomó időt elszartam ezzel, visszajöttem az alapbázisra, hogy megcsináljam az alapküldetéseket, tehát ennek a lovas népnek az alaptáborába. Természetesen a szokásos formán pillanatok alatt megkaptam azt a questet, ilyen kis sárkányrepülőket kellett fölengedni, hogy menjek el és csináljak valami questet, hogy a kedves szárnyos állatom az megnyugodjon itt ezen a területen, és itt is tudjam használni. Úgyhogy hát csak hozom a formám, hogy szoktam mindig ez van, hogy nagy okosan elkezdem a járatlan utakat követni, aztán saját magamat szivatom. Úgyhogy most akkor elindulok, megpróbálom ezt megcsinálni, hogy tudjak itt is madarat használni, és akkor majd utána fogom bejárni. Azt hittem, hogy ez olyan lesz, hogy ezért lényegesen később sikerül majd csak ezt megszerezni. És akkor itt ezzel szivatnak minket, hogy nem tudunk repülni. De ezek szerint nem. Itt konnektálni kell AUA-val. És hát remélném, hogy ilyen egyszerű ez a történet. Azért meg lennék lepődve, ha csak így ennyi lenne. De minden esetre akkor most már egy korai párbeszédben kiderült, hogy fogunk tudni itt repülni. Na, ennyi volt. Úristen, gigasegfej vagyok. Gigasegfej vagyok, komolyan mondom. Órákat elcsesztem azzal, hogy itt mászkáltam és próbáltam eljutni abból B-be. Jó. Na jó, hát szóval, ha följövünk erre az északi területre, pillanatok alatt megszerezhetjük a repülőhátas lehetőséget. Csak haladni kell a küldetéssel. Na jó, akkor viszont, amivel például sokat szenvedtem, hogy ez is talán egy, de valahol itt biztosan oda akartam följutni. És nem tudtam, úgyhogy elrepülök és összeszedem ezeket a Mystic skilleket. Nos, rácok, haladtam a játékban, itt ezen a felső területen. Ugye ez volt az első alsó rész, ezt többé-kevésbé kipucoltam, nyilván nem teljesen, viszont visszatértem, és már ezt a déli tábort lezúztam, ez egy 12. szintű tábor volt. Néha-néha még itt elröpködtem, és amit tudtam, még felszedtem. Itt van egy 20. szintű, ja igen, a skillek, nagyon érdekes. Ugye vannak nekünk ezek a master skillek, amiket egészen jól összeszedtem, ugye a legbelső már mind megvan, és majdnem a külső is, igazából ez nincs meg. Mégpedig azért, mert ez itt van, és ez egy ilyen kirohadt terület, és szerintem egyelőre addig nem él ez a növény, amíg ezt nem tudom lezúzni. Márpedig ez egy 20. szintű bázis, és egyelőre nem tudom lezúzni. Az összes többi kész van ezen a külső gyűrűn is. Nem rosszak, de azért olyan giga mennyiségű fantáziát nem mondanék bennük. Viszont itt van még kettő, amit egyelőre nem is látok. Tehát azt feltételezem egyre jobban, hogy mégiscsak lesz egy harmadik terület. És feltételezem, ez a kettő ott lesz, ennek még a tulajdonság leírását sem látom, illetve sajnos ez egy ilyen növényileg halott területen van. De egyébként mindegyikre így rámentem, valószínűleg vagy azért, mert már elmentem közel mellette, vagy azért, mert egy navi az erdőben elmondta, hogy hol van, mindegyiknél itt volt már egy ilyen G gomb, mint itt, hogy mutassa a térképe. Szóval nem volt egy nagy agysebészet, gyorsan körberöpködtem és összeszedtem mindegyiket. Tehát három darab hiányzik még, ez halott területen van, ez a kettő. Meg azt gondolom, hogy egy harmadik új területen, mégpedig szerintem az itt lesz valahol így fent, mert itt ide jelez nekem egyet, ezt, és itt próbáltam átrepülni, és konkrétan visszadobál. Tehát egyébként ez végtelen ellenszenves nekem, amikor egy játék ilyet csinál, ne legyen lezárt terület. Egyáltalán ne legyen lezárt terület.
Tehát az, hogy akkor majd egy sztori szinten odaenged, ez ilyen gagyi. Tehát az, hogy én itt próbálok átrepülni, és akkor jaj, megijed valamitől a madár, és visszarepül, hát rohadjatok meg. Szóval itt van egy, meg itt van egy. Tehát ez lesz valószínűleg az a két sárga, de egyelőre itt akárhol próbáltam átrepülni, azt hiszem ide is próbáltam átrepülni, de konkrétan nem enged. Jó, és hát az északi területen is kb. Azt csináltam, amit a délin, hogy nagyjából körberöpködtem, itt is egy, nem csak 12-es. Ja igen, ez például halálidegesítő ez a bázis. Ez egy teljesen zárt bázis. Ezt simán le tudnám zúzni, körberöpködtem az egészet, sehol semmilyen katona vagy robot, csak légvédelem. És sehol nem találok bejáratot. Körberöpködtem az egészet, illetve hát először körbe gyalogoltam, leszedtem az összes légvédelmet, elcsesztem vagy egy órát vele, gondoltam, hogy utána madárra belekülök való, sehol nem tudok berepülni. Tehát ez is csak egy küldetés lesz, feltételezem. Nagyon nem szeretem az ilyen megkötéseket, tehát ez ilyen gyökérség. Úgyhogy, hát ami történik az az, hogy körbejártam az összes kis navitábort, próbálom ezeket a adományozó questeket megcsinálni, ilyen nagyon cifra dolgokat kérnek. Tehát ezt egyelőre még ezzel a Hunter's Guide-dal is igen nehezen találom meg, de megpróbálnám őket bebusztolni. Már csak azért is, mert jellemzően ezért is jár skill pont. Szeretném a karakteremet felbusztolni minél magasabbra. Ez az egyik. A másik, hogy mindenhol mindenkivel beszéltem, és egészen jó recepteket kaptam, amit most ezt hirtelen nem tudom megmutatni, de majd mindjárt visszamegyek egy bázisra és megmutatom. És párhuzamosan rágyúrtam erre a Maker skill tree-re, mert ennek ez a teteje, hogy elvileg sokkal jobb cuccokat tudok gyártani, elvileg mind armor, mind pedig weapon vagy fegyver tekintetben. És ennek már nincs olyan messze a teteje, tehát igazából azt szeretném megpróbálni, hogy még össze farmolok egy 3-4 skill pontot, megpróbálom ezt az ágat kimaxolni. Sajnos egy kicsit fájdalmas, őszinte leszek, skill tree-be azért nincs giga fantázia, tehát elég szarok vannak itt, hogy akkor most egyel több kaját fogsz sütni, és ja nem is garantált, csak esélyed van rá. Vagy több húst fogsz kiszedni az állatokból, semmi értelme. Annyi állat van, annyi húst szedsz ki, amennyit nem szégyelsz. Tehát, hogy ezek a skill trick egy kicsit fantáziátlanok lettek, és nagyon kevés az olyan, ami úgy Isten igazából hasznos. Tehát például ezt az ágat viszonylag hamar kipucoltam, hogy nőjön az inventory, és hogy kétszer annyi skúlót tudsz craftolni, ennek van értelme. Bőségesen kéne még az inventorit növelni, iszonyatosan szar kicsi az inventori, tehát ezzel nem nagyon lehet így együtt élni. De lényeg az, hogy sajnos mindegyik skill tree-ből szerintem, ha azt mondjuk, hogy négy olyan, ami érdekes és tényleg hasznos, akkor sokat mondunk, a többi az ilyen alibi skill, tehát ez nekem nem, szinte nem nagyon tetszik. Lényeg az, hogy ezt megpróbálom kimaxolni ezt az ágat, már csak azért is, mert ahogy skill pontokat osztok, az is növeli a szintemet. Illetve ha kimaxolom, és ő itt azt mondja, hogy akkor jobb cuccokat fogok gyártani, addig megpróbálom összeszedni hozzá a nyersanyagot, ami szintén nem olyan könnyű, mert elég kemény nyersanyagokat kell most meggyűjteni, és újra kraftolom akár csak az aktuális ruháimat is jobb nyersanyagból, akkor elvileg önmagában is fejlődne, mert jobb a nyersanyag, kettő, hogy emiatt, a skill miatt remélem még táposabb lesz, és hogyha ezeket a ruhákat felveszem, az meg egyértelműen emel a skillemen. Úgyhogy hát jelen pillanatban egy ilyen 14-ig tornáztam fel magam. Ezen próbálok még egy kicsit boostolni, de akkor egy másodperc beugrom egy ilyen crafting table-höz. Valahol talán van. Itt lehet, hogy pont nincs, de itt van. És akkor megmutatom, hogy milyen recepteket kaptam. Hát ez speciál nem nagy szám, ez küldetés lenne, de ahhoz sincs nyersanyagom. Ezt kaptam valahol. Viszont legyártani még nem tudtam, egy küldetésért, vagy nem tudom hol kaptam, lehet, hogy ezt is ilyen totem küldetésért, és kaptam is egy melvértet, meg a receptjét is megkaptam, de ezt legyártani még nem tudtam, úgyhogy ha például ehhez is összeszedném a nyersanyagot, és megvan már az a skillem, akkor biztos jó lenne a sztori. Itt is van egy sárga, amihez csak receptet kaptam, de nem tudtam még gyártani, itt is ez a legalsó nyersanyagom hiányzik, elég nehezen találom ezeket meg. Itt is van egy sárga gatya, ezt is szeretném legyártani, hát itt ez olyan. Se nem gonosz, se nem képesség. Ezt is egyszer kaptam recepttel együtt, de szintén az alapfegyver, tehát ezt is jó lenne, ha én tudnám legyártani jobb nyersanyagokból, csupa sárgából, mert akkor biztos jobb lenne a sztori. Valahol most a közelmúltban megszereztem azt a botot, nem igazán használtam, viszont azt hiszem, ha beteszem az inventorimba, tehát hogy felveszem, akkor jobb a szintem, mint anélkül, mint a másikkal. És azt hiszem, ebből is van egy jó receptem, igen, tehát tele vagyok sárga receptekkel, amiből egyiket sem tudom legyártani, úgyhogy erre kéne rágyúrnom egy kicsit. Tehát még kicsit pörgetem itt a skill gyűjtést, pörgetem a nyersanyag gyűjtést, hogyha ezeket sikerül megszereznem, kimaxolnom ezt a Maker Tree-t,
és jobb eszközöket gyártanám, és mindenből sárgát összeharácsolom, akkor tápos állat leszek, szerintem jó esetben akár két vagy három szintet is tudok lépni, és akkor esetleg 17., 18. szintűen talán már a 20-as szintű bázisoknak is neki tudok menni. Ez azért nem egy annyira überizgalmas történet, tehát még ezeket farmolgatom, azzal senkit nem fogok untatni. Egyébként a játék továbbra is tetszik. Kicsit megint az a probléma kezd előjönni, hogy nyilván nem akarják, hogy bárki elégedetlen legyen, tehát hogy kicsi játékot csinálnak, viszont nagyon nehéz optimális tartalmat belőni, mert én azért szeretem ezeket nagyjából kimaxolni, aztán tényleg ez a baj, hogyha nem haladsz a főküldetéssel, csak folyamatosan farmolsz és próbálod kimaxolni a játékot, akkor így utána full elunod, és a végén nem fogod végigjátszani. Úgyhogy itt azért próbálok erre törekedni, hogy időszakosan egy-egy küldetést is megcsinálok, hogy azért haladjon előre, de hát mutatnám, hogy mennyire csinálom meg a küldetéseket. Ugye 14. szintű vagyok, és a main quest, ugye itt van a questline, ezek ilyen elkészült küldetések, ezek a törzsadományozások, ebből látszik, hogy végigjártam az összes törzset, és mennyire nem tudok adományozni, 14 van nyitott ebből a küldetésből. Ezek ilyen felfedezések, ezekkel sem nagyon haladtam, és a 4 darab main questből ugye mindig itt van a legfőső, amivel most kéne foglalkozni, ezek ilyen másodlagos főküldetések, de ilyen másodlagos főküldetések, és a main quest az 7. szintet igénye, úgyhogy most 14. vagyok, szóval hogy körülbelül ennyire foglalkozom a főküldetés szála, inkább ezekkel pöcsörészek, de azért néha odafigyelek, hogy ezzel is haladjak, hogy olyan nagyon ne unjak rá a történetre, úgyhogy akkor még ezzel pörgök egy kicsit, és akkor majd onnan folytatjuk, szerintem, hogy vagy lesz valami érdekesebb fő küldetés szál, vagy sikerült esetleg. Jaj! Na ez egy életmentő dolog tud lenni, ezt végre bemutattam. Alapvetően, ha bárhonnan leesünk, és rohadt gyorsan rá tudunk nyomni a H-gombra, akkor jön értünk a madár és elkap. És mondjuk most nem is olyan nagyon magasról, csak erről a fáról estem le, de azért ez is fájt volna. Illetve ami egyébként nagyon tetszik, és tök élvezetes, és azért tudtam ilyen jól haladni ezekkel a kis bázisokkal, hol ilyen kaliberűekkel, mert van mondjuk 2-3 ilyen ruhás robotos cuci, meg mit tudom én, 4 ember, ezeket simán röpködök, és így leízom őket a szarba. Tehát így hátrafelé nyomod ugye a fékezést, essel, simán megállsz bárhol, fejbe lövöd őket, szóközzel, beturbózol, körbelepülsz, tök élvezetesen pillanatok alatt kipucolod a bázist, felszámolod őket, és lényegében ilyen légivadászként a nagyobb, combosabb lényeket is egészen jól le tudod szedni. Ugye ránézek, ez sárga, 12. szintű, megpróbálok nagyjából olyan pozícióba repülni, hogy el tudjam találni. Fingom nincs, hogy ennek hol a gyenge pontja, azt hiszem a nyaka alatt. És akkor, hát szóval van benne jó pofa lehetőség. Ez mondjuk most pont nem olyan jó sikerült. Ja, és ez így leszokott rántani. Egyébként igen, szóval ez se, végleges megoldás, ha nem vagyok nagyon jó magasságban, akkor ezek simán lerántanak engem erről a cuccról. Volt már olyan, hogy ilyen tanátor leütötte. Hát igen, ez nem lesz clean kill, hogy szegény nyakon lőttem és így szenved, döglődik, úgyhogy ez így a lehető legrosszabb kill lesz. Se nem kegyelet teljes, se nem tiszta, úgyhogy hát ez van. Ettől ez még sárga lesz, csak ugye következő, vagy korábbi videóban mondtam, hogy mondjuk itt 136 az értéke, amúgy meg lett volna 140. Szóval azért minimálisan jobb, hogyha tényleg tisztán tudja megoldani az ember. Én azt vettem észre, hogy körülbelül egy 10%-kal rosszabb, hogyha a lehető legszarabb kondíciót csináltuk, mint most. Tehát kettőt levon, én úgy vettem észre, és hogyha mondjuk ez most egy clean kill lett volna, és ilyen kegyeletteljes, akkor 2-2 pontot ráadott volna, tehát akkor lett volna 140, illetve hát ez messze nem 10%, nem tudom, lehet, hogy egy kicsit több. Na mindegy, szóval a játék egyébként hangulatos, nagyon szép, tele van tartalommal, csak tényleg arra kell figyelni, hogy ne vesszen el benne az ember úgy, mint én, és azért haladjon a küldetéssel is, úgyhogy most fogok egy kicsit haladni. Na, ha már az előbb arra dumáltam, hogy szoktam próbálni ezeket a kisebb bázisokat így repülve felszámolni, akkor megpróbálok egyet bemutatni, persze jellemző egyébként ilyenkor szoktam elszúrni. Amikor rögzítek, amúgy nem szokott rosszul menni. Most miért nincs itt senki? De. Na, hát mondjuk átváltunk heavy-re. De, hülye vagy? Nem akartam leszállni. Basszus, rossz gombot nyomtam. Na mondom, én most fognak kinyírni. Szóval. Most neki újra. Mindenkinek természetesen próbálni kell a gyenge pontját eltalálni. Ez úgy érzem sikerült. Némelyiknek érdekes módon pont olyan helyen van a waypoint, ami nagyon a szélén van. Igen, hát szóval az mostanában így, mint a vursliba, ilyen céllövöldet szoktam tartani. Elbújt egy kis köcsög, akkor rád robbantam azt a bombát. Közben ez itt nagyon lépeget.
Jó, megint heavy-re átváltunk. Hoppán lőjük, azt nem annyira szereti. Köcsögláda, ne lövöldözzé. Jó, akkor most gyorsan repülünk egy kört. Így azért viszonylag kevés mód kis mértékben tud eltalálni. Ennek, na ennek kéne karját eltalálni. De nem várjuk meg, hogy szétlője a fejünket, hanem gyorsan arrébb megyünk. Jó, igen, innen már nem talál el. Közben, ha valahol van kis emberke, ledúrantjuk, mert azok is sokat sebeznek. Igen, szemben ez a jó, hogy viszonylag gyorsan tudok helyet változtatni. Ezek kb. Akkor tudnak megszivatni, amikor lecövekelek egy helyre és bekerítenek. Ilyenkor meg nem tudnak bekeríteni, mert én elég gyors vagyok. Úgyhogy az, hogy régen egy ilyen kisebb bázist is mondjuk eltartott, mit tudom én, akár tényleg 10-15 percig is, hogy felszámoljak, mert osongattam, meg ezért még ilyenben is volt, hogy lezúztak. Most kb. Ennyi, tehát ez mondjuk ilyen másfél perc. És akkor így körbe szkennelek, és azért most bénáztam is, mert ugye sikerült ügyesen leszállnom a madárról. Azt ennyi. Akkor leszállunk szépen, megcsinálom, amit kell. Tehát egyébként ebből a szempontból is szimpi a játék, hogy a legelején ez rohadt sok idő. Teljesen jogosan, meg is szarok vagyunk. Akkor nyilván sok idő. De hogyha már egy kicsit magasabb a szinted, illetve már megvan a repülő hátasod, akkor ezeket pillanatok alatt fel tudod számolni. És tényleg, legalább van egy feladat, föl kell szabadítani azt a területet is, de nem arra megy, hogy akkor te most ezzel még itt szívjál 10-15 percet a 40. ilyen bázissal is, hanem egy ilyen kis instant akció, idejössz, szarálősz mindenkit, és akkor másfél perc alatt megvan a történet. Na végig rohangáltam itt a fél világot. Elvileg sikerült ezeket a törzsi adományozásokat addig a szintig megcsinálni, hogy ez a harmadik fokozatú küldetés kész legyen. Úgyhogy most jövünk, beszélgetünk ezzel a jó emberrel, mert egyébként ezekért egészen jó dolgokat szoktak adni, és ez most már ilyen elég nagy magaslatokban vagyunk ezzel az adományozással, mert már annyit adományoztam, hogy elképesztő. Szava, adjál valami nagyon jót. De értelmes fejed van. Helyes. Mindenki serel mindenkit mindenkivel. Köszönöm szépen. Mit adsz? Nem ennyi. Hello. Wow! Mi az Isten ez? Így nem néz ki rosszul. Nagyon remélem, hogy úgy megugrik a level a karakteremnek. De nem, egyébként az a döbbenet, hogy ez a szutyak szar gránátdobó, ez az inventorimban van, akkor többet emelkedik a szinten, mint ezektől. Tehát itt már ilyen lézerdárdám van, és ez is leszarja. Tehát itt van ez a szar, ez nincs, nincs a gyors elérési eszköztárba. 176-ot sebez, érted, beszarsz, azt mondom, hogy equip. És lószar se változott. Várjunk csak. Mondjuk azt, hogy ennek a helyére ez miért nincs hatással a szintemre? Erre olyan kíváncsi lennék. Sőt, ezt mondom konkrétan, mindjárt mutatom. Itt van ez a cukiság. Ide berakom. Ez csökkenti a szintemet. Na jó, hát ez nagyon megérte ez a dolog. Köszi. Hátba lőlek, ahhoz mit szólsz? Nem lőhetlek. Kár. Na hát vadászom itt a nyersanyagokat. Aztán eléggé préda lett belőlem nagy hirtelen. Mert hogy egy ilyen... Hát ez nem tudom minek minősül. Szűj, basszus. Ez nem az a toruk, azt hiszem, viszont elég csúnyán kinyírt engem. Gyűjtögetem a nyersanyagokat ezeknek a adományozó questeknek a teljesítésére, és hát egy ilyen patárállat lény megtámadott. Restarted valami quest. Milyen quest és miért? Jó, majd megcsinálom, most nem ott tartok. Hát igen, szóval ez egy kicsit durvább lény. Lehet, hogy ezt nem íjazni fogjuk. Elvileg most ilyen tojást kell gyűjtenem. Ilyet. És az ilyen hegyek tetején van, most ennek utána kerestem, mert nem találtam sehol. Hát nem mintha ez sokat számítana. Aha, igen. Ezt úgy hívják, hogy csúnyán meghalok. Ha! Basszus! Sikerül kinyírnom. Hát el se hiszem. Hát ez minden volt csak... Ja és ruined! Rohadjál meg!
Rohadjál meg, és akkor nem tudom lootolni. Menj a p***ába. Ezt most miért nem? Rohadjál szét. Jó, hát ezért megérte küzdeni. Csomó mindent elcseszni. Gratulálok. Ez azért szemétség. Ezt hogy kéne akkor kinyírni? Hogy lootolhassam. És tojással lesz, ugye? Gondolom. Core challenge. Ki kellett nyírni egy ilyen szart. Ez tök jó, csak még az lett volna jó, hogyha lootolni is tudom. Na, egy picit megint haladtam tovább a küldetéssel, a fő küldetéssel. Úgy néz ki, hogy megint egy cseppet előre dolgoztam, mert ezek ilyen óriási, hát ilyen furulják, fuvolák, nem tudom. És akkor ezt így most mondja el nekem, hogy ezt meg kell oldani. Úgyhogy én szerintem már vagy 10 ilyet megoldottam. Úgyhogy kíváncsi leszek, most ad nekem egy questet, hogy mitten csinálják meg 5-öt. Akkor gondolom az egyből azt írja, hogy completed. Na, hát akkor most elvileg kapunk egy küldetést. Ja nem, hogy most csak ezen a területen kell megcsinálni. Aha. Ó, bakker. És aztán majd a többit gondolom az egész világban. Elan, I'm at the Weeping Gorge. Harding's poachers, are they coming? Na, elvileg sikerült mindegyik ilyen fuvolát itt belőni. És akkor most elvileg innen nagyon meg kell hallgatnom a zenét, amit összekomponáltunk, feltételezem innen. És akkor gondolom, hogy csak ezt követően... Ja, Istenem, már megint egy ilyen. Feltételezem, majd ezt követően fogjuk megkapni azt a questet, hogy gyűjtsen be a világ összes ilyen cuccát. Ez most akkor nem biztos, hogy ez valószínűleg megint ez a memory painting, ez azért őszinte leszek ilyen 48-szor, már rohadt idegesítő, úgyhogy szerintem ezt ugorjuk. The wind. It's singing. Aha, igen, zenél a szél. Something's wrong. Mint a Pocahontasba, csak egy kicsit nagyobb szél lesz most itt, ami zenélni fog. Na, hát ezeket szeretem legyakni. Hey, I'm picking up radio chatter from the upper plains. The Harding's frequency. They have been tracking an animal. And a flying warrior. Is that you? No, it must be Minam. I'll go. Which animal are they tracking? I don't know for sure. Sending you coordinates. Super. Közben eszembe jutott, hogy azt hiszem megvan annyi... Jó, majd mindjárt követem őket. Megvan annyi skillpontom, most még lehet, hogy most is kapok talán egy kicsit, mert azért most végül is mégiscsak összeraktam itt ezt a zenepartit. Ez is rohadt jól néz ki egyébként, ez a sziklás rész. Úgy összességében egyébként rohadt jól néz ki a játék. Tényleg nem csak annyi, hogy oké, gizda grafikája van, hanem így az elrendezés, meg a megalkotott világ is nagyon feeling. Na szóval ugye erre gyúrtam rá, erre a Maker ágra. Mert olyan kíváncsi vagyok, hogy ez így magától kioldódik, vagy ide még 500 skillt el kell chargeolni. Elvileg ez az utolsó, ami nincs meg. Úgyhogy ezt most én benyomom. És akkor most mi fog történni? Elvileg megkaptam. Mert hogy ki van pipálva. Aha, jó. Akkor... Vagy most erre kapok egy küldetést? Apex Challenge. Ami még zárva van. Aha, jó. Hát akkor nem kaptam meg. Questlog. Aha, igen. Hát ezt lehet, hogy meg tudnám kapni majd később. De most még nem. Úgyhogy ez egy adomány. Jó. Hát akkor sajnos ez nem automatikus, pedig kezdtem volna örülni, úgyhogy ezt valószínűleg majd egy kicsit később tudom kinyitni. De szerencsére megkaptam. Kiléptem a menüből, hát nem kapom ám meg azonnal, de kiléptem a menüből és megkaptam, és itt van. Elvileg talán ez az. Na, hát akkor ezt még gyorsan le kell nekem nyomnom ahhoz, hogy én megkapjam ezt a extra feature-t, hogy hű, de tudok gyártani. Viszont nincs térképpont, hanem... Egy ilyet kell craftolnom.
Azért jó, mert fingom nincs, hogy tudom-e a receptjét. Ó, jó, csak ilyeneket kell. Jaj, de jó. És akkor én most ennek megkaptam a receptjét? Nagyon remélem. Hát visszamegyünk a fővárosba, ezt megnézzük. Aztán majd folytatjuk ezt a questet, csak most ez nekem fontosabb. Elvileg próbáltam is spejzolni ezekkel a sárga nyersanyagokkal. Tehát kis szerencsével lesz nekem ebből. Nem is ez a para, hanem inkább az, hogy a receptet most én megkaptam-e, mert ha nem, hanem majd valamikor rohadt későn a játék végén fogják odaadni, az inkább nagyobb probléma lesz. Nézzünk meg egy ilyen kraftoló táblát. Itt van. Jaj, de jó. Hát mondjuk nem feltétlenül a legerősebb, mert de azért nem rossz. Hát 112-ig tud menni, ez meg 131-ig, akkor mondjuk inkább ilyet kéne kraftolnom, mint ilyet. Jó, hát akkor ziher, hogy nincs ilyen nyersanyagom. Tehát az első az tuti. Ezt egyszerűen ilyeneket nem nagyon tudok találni, úgyhogy mehetek keresni. A második, harmadik szerintem van. Mindjárt megnézem. Egy fél pillanat, valahol itt van ez a master ládám. Kicsit még nehezen igazodok itt el. És itt direkt azt csináltam, hogy mindenből legalább 2-3-at megtartottam. És még most már nézem ezt a izét is, hogy 24-es, 26-osból. Tehát, hogy lehetőleg az erősebbekből. Azért, hogy már most fingom nincs, hogy mi kellett még hozzá, egy fél pillanat. Na hát természetesen nem rendelkezem ilyen nyersanyagokkal. Most mind a kettőt ide bepineltem, ami hiányzik nekem. Egyikből sincs ez a epic minőség. És itt azt írja, hogy ez a Clouded Forest territoryba lenne, ami szívás, mert hogy szerintem az az, ahova én még nem mehetek át. Feltételezem, ez a terület lesz. Tehát ugye ezt azért szemmel láthatólag egyiket se így hívják. Úgyhogy hát ismét egy olyan dolog, ami nem szimpi, hogy kimaxolhatod ám magad, persze, ha eléred a játék utolsó szakaszát. Én ezeket nem szeretem, miért kell ilyeneket csinálni? Tehát ez így nem feltétlenül logikus. Úgyhogy ezt most még nem tudom kinyitni, majd oda kell mennem arra a területre. Úgyhogy hát egy ilyen ágat, ha kimaxolunk, valószínűleg azt sem tudjuk így ideje korán megnyitni. Úgyhogy akkor valószínűleg kicsit haladni fogok a fő küldetésszállal, hogy kinyíljon a harmadik terület.